nem már. Na. Úgy szemszi ügyeskedik. Sziasztok! Ebben a videóban a filpamancsról fogunk nem megemlékezni, hanem a filpamancsot fogjuk megtanulni. Tulajdonképpen ez a pamancs azt tudja, hogy levak sok blokkot egy helybe. Nézzük csak a szintaktikáját. Perf. Most legyen kérdője, mert az előbb perf volt. És fill. Szóval ott van a szintaktika. Használod fill x1 y1, z1, ez az egyik pontja a tevedett kijelölésnek, x2 y2 z2, ez a másik pontja, és a blokknév. Adatérték, lehelyezési mód, adatcímke, az már nem fontos. Az már csak a kiegészítés. Na kezdjük is, na nézzük csak, hogy kell. Mondjuk én szedek mondjuk egy kis követ, az itt van épp. Meg egy kis, mondjuk egy ilyet, ez lehet ez. Mondjuk én itt egy, két, ha? Négy. Most ide építek egy ilyet. Megcsináltam volna a videó előtt. Jó, ezt nem tudom lebontani, de viszont el kéne tüntetnem gyorsan. Na, ezt úgy tudjuk megtenni, hogy... hogy kijelöljük itt alul ezt a pontját, és itt fölül ezt a pontját. Így működik a terület kijelölés. Legalul az egyik szélső pontját, és legfelül a másik szélső pontját. Hogyha egy blokkot akarunk kitölteni, akkor aminek semmi értelme, de akkor na kétszer megadjuk ugyanazt a koordinátát. Most legyen mondjuk ezt. Ide én mondjuk akarok levegőt. Perfil. Megadom ezt a koordinátát, ugye kitabozgatom. Megadjuk ezt a koordinátot, ugye tab, space, tab, space, tab. Így. Úgy. Ez így hibás parancs. De most én itt ugyanide följövök, és ezt is kitabozgatom. Tab, space, tab, space, tab. És Minecraft 2.r. Ez ugye a levegő azonosítója. Ennyi eltűnt. De mondjuk ide írhatok. Próbáljuk repeaterre, unpowered, komparátor. Hát azok a felsők szétesnek, de viszont alul van unpowered komparátorunk. Unpowered repeater, repeater, az meg így, azok is szétesnek. Jó, ha ezt már így tudjuk, akkor nézzük meg a következő módot. Ezt ide most visszarakom a követ. 5-7-es mond stone. Ugye nézzük meg az adatértéket. Az előző videómban nem mondtam, de az adatérték az is, hogy merre fele néz a láda például. Szerintem most kezdjük el ládával kitölteni. 2.chest. Adjunk meg neki adatértéket. Az legyen mondjuk 2. Most miért nincs láda? Ja igen, az miatt, hogy a chestek azok így nem tudnak egybeolvanni. Így már megjelennek. Mondjuk így, jó. Ez így megvan. És akkor ennek van itt az adatértéke. Igen, mert ezek itt összeálltak. Na igen. Akkor az a kettes adatérték, hogy arra néz. Na, nézzük tovább. Lehelyezési mód. Mondjuk én ide most vakok mást. Vakok oda stone-t. Nullást, és itt vannak a módok. Replace, az kicsevéli, ugye destroy, az kiüti, ami ott van. És itt van egy csomó chest. Van a keep. Nem, a keep. Hey. Na, van a keep. Az megjegyzi az ottani blokkokat. Mondjuk itt van egy chest. Vagy még egy chest. És én most így, én ki akarom ezt tölteni, akkor megjegyzi az ottani blokkokat. Aztán jön a hollow.
Hollow. Ez belül lyukasan hagyja. Látszik is, ott belül van egy lyuk. Mutatom nagyobb területen. Perfil. Jött kettős van stone, ugye? Nulla. És hollow. Akkor itt belülesen hagyja, és így lehet létrehozni szobákat. Következő, az nagyon hasonlít ehhez, ez az outline. Ez megjegyzi, ami benne van. Mondjuk én ide pakolok chestet, egy kis repeatert, egy kis komparátort. Na, komparátor is legyen. És akkor outline. És akkor itt megjegyezte, ami itt van bent. Na nézzük csak, újra a... És akkor mi van még? Ad a címke, NBT. Na ide, ezt már commandokba hívom. Ctrl-C. Itt van nálam. Ctrl-V. Itt is működnek a relatív hivatkozások. Ez most mondjuk legyen chest. Chest. És mondjuk ki más ugyanezt itt, amit írtunk. Az itemset. Hogy legyen benne az a kő, ami el van nevezve, és így. Igen, csak ennyi maradt meg, de amúgy itt van chest. Ja, de egy kicsit nagyon meg. Na jó, és egy kicsit relatívozok is. Az, ez, mondjuk egy följebb. Aj. Egyre följebb. Egyel, na, mínusz egy. És egyel följebb. Ki így, és akkor így van ember is. Ez két külön chestnek veszi. Itt van ennek a 26. slotja, és ember is belevakja. És akkor itt van a fa, ami kő, aminek az a leírás, hogy egy-kettő. Mit lehet ezzel még csinálni? Ja, szerintem látjátok az egyparancsos szerkezeteknél, hogy én ott egyszer aktiválok command blokkokat. Ugye, hogy így egyszer aktív, azt hiszem, hogy egyszer van aktiválva. Hát, egy kicsit eltév az egytől, mert ez másodpercenként 20-szor van aktiválva, amit ti ott láttok, csak a játék nem bírja levendevelni. Na, mindjárt mutatok egy egyparancsos szerkezetet, hogy lássátok, hogy mivel gondolok. Nekem itt van egy kis parancsok mappa. Mi legyen mozgó blokkok. Jó. Ctrl-C. Jó. Ctrl-V. Na, idézzük meg. Remélem nem tesz itt tökre semmit. Na, oda lakja, oké. Ja, igen. Na, és itt van. Látjátok, hogy itt van ez. Itt van, azt hiszitek, szerintem sokan azt hiszitek, hogy ez egyszer van aktiválva. Fú, de végig itt még a szép parancsot használtam. Hát ez a fill clock, ez úgy működik, hogy ez kitölti. Így, na ezt innen el is tüntetem, viszlát. Na, nézzük. Nézzük csak, hogy működik egy fill clock. Ide létrehozok egyet. Ugyanezekkel a fill parancsokkal. Fill... egy, ide mínusz 6-ot. Nem, ez eljelőve még csak marad így. Aztán ide még egy, és akkor ez a mínusz 6. Így. Aiv. Így is elfogadja. Így kitöltött a levegővel. Ez ugyanaz lesz. Így. Csak ez itt mínusz 1. Ez is mínusz egy, mert ez ugye egyen lejjebb van. És redstone block. Redstone. Ez is van a fill blockunk. Ezt ellenőrizhetjük is. Ez másodpercenként 20 szabad jelet.
remélem tetszett ez a videóink, viszem szívoltam, sziasztok!